Bíró lánya fekszik fekete gyászban, 9 orvos vizitálja, baját egy sem találja. A 10. édesanyám, gyújtsad meg a gyertyát, mert én meghalok. A mérai lányok között a legárvább én vagyok. A mérai temetőben virágzik egy akácfa. Annak minden gyönge ága lehajlik a síromra. Tetejében rászállott egy búzsgerlice madár, onnan integet. Szakítsátok, ha tudjátok, 100 felé a szívemet. A mérai büszke lányok mind csak rólam beszélnek. Jó híremet, rossz híremet nem eresztik a szívnek. Jó híremet, rossz híremet eresszétek el a maga útjára. Te meg csárdás kis angyalom, ne hallgass az anyádra.